Valamikor réges-régen élt Mátyás király. A hírek szerint olyan formán emlegették a régi öregek, hogy Mátyás király szeretett az egész országban meggyőződni arról, hogy ki hogy él. Felöltözött vándor vagy parasztruhába, és dolgozott a parasztok között, vagy elkóborolt, mint egy vándorló. Egy alkalomkor kikerült egy pusztára, ahol csak egy juhászrakás volt, és oda beköszönt. Télidőtájban volt, hát a juhász ugye megvendégelte emberi módon. Persze nem ismerte meg, hogy ki az. Útravalót is adott neki, erre Mátyás király felírta a nevét, majd hazament. Volt a juhásznak egy kedves kutyusa, Gurúj neve volt a kutyának, de Gurúj az olyan okos volt, hogy a juhász lábától nem maradt el. Mátyás király küldött a juhásznak egy levelet, akkor majd írta neki a pontos időt, mikor, melyik napon jelentkezzen ő nála a Gurúj kutyával. Azt nem írta, hogy minek, se hogy hogyan. Hát a juhász ugye arra az időre felöltözött, fogta a fogókampót, a Gurúj kutya ment a juhásszal Budára. Mikor odaért a városkapuba, ott volt egy hajdú, már az őr, vagy rendőr. Azt mondja, álljon meg bácsi, hova akar menni? A felséges királyhoz. Azt még a kutyával? Kérem szépen, avval. Azt mondja, tessék, itt a papír, meg vagyunk hívva. Nézze a hajdú a papírt. Hű, bácsi, maga nagy jutalmat fog kapni a királytól. Beengedem, hogyha nekem is ad a nagy ajándékból. Rendben van, kérem, felét magának adom. Odaér a királyi palotához. Szintén ott be akar menni. Ott van az őr. Bácsi, álljon meg, hová akar menni? Hát a felséges királyhoz. Azt még a kutyával? Kérem szépen, itt a papír, tessék. Hát meghívója van, de itt gondol a másik hajdú valamit, mert már volt ott valami összejövetel a királynál. Össze voltak már a sokfejes urak hívva, ugye azt már Mátyás király rendezte, hogy a sok urak előtt megjutalmazza, de még meg is tréfálja a juhászt. Azt mondja a hajdú, bácsikám, maga nagy ajándékot fog kapni, beengedem, ha nekem is számít belőle valamit. A felét magának adom. Az egyik felét az udvarló izének adta, a másik felét ennek ígérte, neki nem maradt semmi, ugye? Bement. Persze, ott már várták, ugye? Az asztal körül az urakkal. A felszolgálónak meg volt magyarázva, hogy minden úr elejébe a felszolgálás. Tányér, kanál, villa, kés, de a juhásznak kanalat ne tegyenek. Viszik a levest, ugye? Szednek sorba. Persze a felséges király atya kezdi meg, megfogja a kanalat. Kedves tisztelt uraim, ebb, aki a levesit meg nem eszi. Mindenki fogja a kanalát. A juhász is nyúl a kanálért, nincs kanala. Gondolja, hogy én leszek az ebb, mert én nem tudom megenni a levest. Villával nem lehet megenni, se késsel, ugye? Hát, mint ahogy egy parasztembernél előfordul, kijön az ebéd, kanál nincs. Leszelte így az ember a kenyér szélét. Az ilyet pilének nevezzük. Szépen a belit kikanyarította, a haja jó kemény haj, meg lehet enni vele a levest egész nyugodtan. Minden szó nélkül kikanalazta a kenyér héjával a levest. Az urak is nézték, a király atya is nézett. Felséges király atyám, azt mondtad,
ebb, aki a levesét meg nem eszi, én erre most azt fűzöm hozzá, most már ebb, aki a kanalát meg nem eszi, akkor ő beharapta a jó, puha, elázott kenyérhajat. Vége lett a ceremóniának, most akkor jön a díjkiosztás. Szóval most már mit kér a juhász? Felséges király atyám, 50 botot. Juhász, nem azért hivattalak ide, hogy 50 botot adjak neked, megviccelni akartalak, de te vicceltél meg engem, ezért még több jár, de nem 50 bot. Mondd meg, hogy mi jár. Felséges király atyám, csak 50 bot jár, ennyit kérek én. Már gondolta a király, hogy megint valami viccről lehet szó. Most már azt is mondd meg, hogy miért kell. Azért, felséges király atyám, mert ahogy jöttem ide, az udvari kapunál az egyik hajdu megállított, hogy csak úgy engedd be, ha a jutalomnak a felét nekiadom. Nekígértem a felét. A másik hajdumán a palotába úgy engedett be, hogy nekígértem a másik felét. Hát ugye a 25 bot ezért legyen, a másik 25 bot meg azért. Így lett vége a juhász viccének.